különleges növény virágzik, megváltozott labdarúgó szabályok, Imaház Bánhalmán, képviselői tájékoztató. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2019. szeptember 5-én 18 óra 5 perckor. Szereti a kihívásokat, a kísérletezgetést, így közel 10 év alatt alakította ki 300 töves tubarózsa ültetvényét városunkban Ézsiás Antal tanár. Hát a speciális tubarózsa illata, amelyeket nem lehet mással összetéveszteni. Már kezdi az illatot árasztani, hiszen aztán ugye délutánban megy az idő. Nagyon kellemes, merem ajánlani bárkinek, hogyha találkozik vele. Ismerje meg, és utána biztos, hogy nem fogja elfelejteni. Ellenzetes. Azért mondom, hogy a parfüm alapanyagnak az alapja a tubarózsa, és ezt ugye lepárlással viszik, és inkább parfüm növény. Néhány éve már beszámoltunk nézőinknek a különleges ültetvényről. Az interneten több ezren nézték meg az akkori híradást, az ország több pontjáról keresték fel Tóni bácsit tubarózsái miatt, amit most újra megmutatott stábunknak. A hátunk mögött a tubarózsa illatozik, amelyik lényegében egy nagyon kellemes illatú, nem különösebben nagy szép kivitelű növény, de az illata révén rögtön meg lehet szeretni, és nem is lehet elfelejteni ezt az illattömeget, amit áraszt, különösen így nagy tömegben, de lényegében egyetlen szál tubarózsa egy egész lakást be tud illatosítani, és az illattömeg az délután kezd dominálni, és akkor délutántól estig óriási mennyiségű illatot áraszt. Van, akik ezt a töménységet nem is szeretik, vagy kiszellőztetnek többször, vagy kiteszik a virágot éjszakára. A tubarózsát a Kolumbusz előtti őshonos indiánok kedvenc italuk a csokoládé ízesítésére használták. A reneszánszkori Olaszországban nem engedték a fiatal lányokat a tubarózsa ültetvény mellett sétálni, nehogy megrészegüljenek a bódító illatától, és csábításba essenek. Tubarózsa gyakorlatilag egy illatanyag névén egy ilyen parfüm növény, azon kívül különböző szeszeknek, Mexikóban termesztik szeszeknek az alapanyaga, illatosító anyaga, ízanyaga. Vélegy minden Dél-Amerikában honos, ahol szabadon nagy területeken terem, és így vándorol tovább, ugye északra, Mexikóba is, ahol megkapta megfelelő meleget, sőt feltételezhetően a magas páratartalmat, esetleg a több csapadékot is. Onnan került Európába, ahol királyudvarokban, különböző helyeken különösen nagy tiszteletben tartották. Nem egy gyakori növény, termesztése nem is olyan egyszerű. Tudnék ahhoz képest, hogy ugye milyen jó szárazság tűrő lenne, vagy meleg tűrő mindenképpen, nem tűri a hideget természetesen, tehát nem telelhető át, csak ha kiszedjük és mesterségesen telelhetetjük. A tubarózsának annyi az előnye, hogy egy szál virágcsokorban, mennyasszonyi csokorban szokták elhelyezni, de általában egy-két szállal, tehát nincsen külön tubarózsa csokor, mert ez az illattömeg ezzel nem teszi lehetővé. Nem gyakori növény, virágboltokban esetleg előfordul. A mostani forró nyarak kedvezően hatnak a növénynek, viszont sokkal több csapadékot igényel a termesztése. Tóni bácsi minden évben a virágzás közben megajándékozza barátait a parfüm alapanyagnak is használt növényből. Megváltoztak a labdarúgó játékszabályok. Erről tartott előadást a Dérinében a Karcagi Sport Egyesület labdarúgó szakosztályának Dobos Zsolt, a Jász-Nagykun-Szolnok megyei Labdarúgó Szövetség játékvezetői testületének főtitkára, aki a megváltozott játékszabályokat ismertette a KSE ifjúsági és felnőtt labdarúgóival és edzőivel, a magyarázat éles helyzetek bemutatásával vált teljessé és érthetővé. A tájékoztatásra azért is volt szükség, mert elindult az új bajnokság, ahol már az új szabályok szerint kell játszani. Már az előző nemzetközi versenyeken ugye nagyon sok mindent kipróbálási céllal, vagy akár tisztán is, mint a videóbíró, ami mindenki meglepődve tapasztalt. Ugye voltak olyan szabályok, amelyek kipróbálásra, bevezetésre kerültek. Én magam valóban egy-két héttel ezelőtt végighallgattam egy megyei labdarúgó szövetségi értekezleten az új szabályokat, és meg kell, hogy mondjam, nem teljesen értettem mindet. Akkor jött az a lehetőség, az a gondolat, hogy hívjuk meg Karcagra a legjobb szakértőjét, a
megye legjobb szakértőjét a szabálymódosításoknak, hiszen az itt jelenlévő Dobos Zsolt, aki a Megyei Labdarúgó Szövetség játékvezetői testületének a főtitkára, vagyis ő az összes megyei játékvezető főnöke, úgymond. Tehát ő az, aki első kézből kell, hogy tudja az összes szabályváltozást. Most ő jöjjön el Karcagra, és itt helyben az összes labdarúgónknak, az érdeklődőknek mondja el ezeket a szabályokat, a változásokat, azt, hogy mit kell egyáltalán értenünk belőle, és mi az, amit a gyakorlatban aztán teljes egészében be is kell tartani, hiszen a különböző korosztályokra különböző szabályok is vonatkoznak mostantól. Ahogy én értelmeztem az előző előadást, amit hallottam, ugye két része van a dolognak, az egyik, ahol a technika tud segíteni, ott természetesen igénybe fogják venni a technikát. Most azt gondolom, hogy azért egy megyei első osztályú, vagy egy utánpótlás bajnoki mérkőzésen nem biztos, hogy rendelkezésre áll még ez a technika, technológia, de ott is azokat a szabályokat, amelyeket meg lehetett tenni annak érdekében, hogy igazságosabb és értelmezhetőbb legyen a labdarúgás egy-egy játékvezetői döntése, azt gondolom, hogy ebben a szabályban is próbálták egyértelműsíteni. Az előadás előtt Szepesi Tibor, a KSE ügyvezetője és a játékvezető együtt adták át az előző bajnoki évad megérkezett érmeit és a gólkirályok díjait. Először azzal a céllal került megszervezésre, összehívásra, hogy a labdarúgásban a nyáron történt változásokkal megismerkedjenek mind a labdarúgók, mind a szurkolók, mind az edzők, szülők, mindenki, aki egy picit a labdarúgás közelében van és szeretne többet érteni egy-egy mérkőzésből. Nagyon sok szabály változott, nagyon sok szabállyal kell újra tisztába kerülni majd azoknak, akik a labdarúgással foglalkoznak. És utána gondolkoztunk azon, és próbáltuk abba az irányba terelni a szervezést, hogy ha már összejönnek a labdarúgók, akkor azok a versenyzőink, akik a nyáron az előző bajnokságban elértek eredményeket, és még nem tudták átvenni különböző szervezési okokból, ugye nem érkezett meg az MLS-től az érem, nem érkezett meg a gólkirályoknak szánt cím, hiszen ahhoz azért meg kell várni, ne legyenek óvások, ne történjenek olyan egyéb adminisztrációs hibák, amelyek esetleg módosítják a díjazást. Most ezek a díjakat szedtük össze, és azok a sportolóink, akik még nem tudták átvenni ezeket a díjakat, itt egymás előtt kerültek átadásra. Az egyesület nevében Orosz István edzőt is köszöntötték, aki Szolnokon, a megyeházán a Jász-Nagykun Szolnok megyei testnevelési és sportdíjat vehette át. Szepesi Tibor a sportolók előtt gratulál. Régóta dédelgetett álom válik valóra Bánhalmán egy imaház megépítésével, melynek most volt az alapkőletétele. Pádár Lászlóné polgármester szerint a megépülő templom haragja visszaidézheti majd a korabeli Bánhalmát, amikor 1470-től évszázadokig templommal rendelkezett, s mostantól újból szól majd itt is a harang. Régi álom válik valóra itt, Bánhalmán, hisz már évekkel, de mondhatni évtizedekkel ezelőtt is megfogalmazódott a templomépítés szükségessége ezen a kis településen. A rohanó, nehézségekkel, gondokkal teli hétköznapok fölé emeli szívünket, pihentet, megnyugtat és erőt ad a további küzdelmekhez, a mindennapos helytálláshoz az a hely, ahol az ige hirdetések által minden alkalommal lelki táplálékhoz jutunk. Ez a hely a templom, vagy imaház, vagy kápolna. A közösen megvallott és erősen tartó hit biztonságot ad a léleknek, egyensúlyban tartja azt, mert hozzásegít ahhoz, hogy a legapróbb dolgoknak, a legkisebb eredményeknek is örüljünk, és ez mások segítésére, boldogítására ösztönözzön bennünket. F. Kovács Sándor országgyűlési képviselő szerint ez a beruházás is jelzi, hogy a településnek van jövője. Nem csak csodálatos ezer éves múltja, és olyan dolgokra képes, amit nyugat-európai országokban nem tudnak megtenni. Ott feladják, rombolják a hitet, itt templom épül. Ezáltal is erősödik a család és a nemzet. Ezer esztendővel ezelőtt első királyunk Szent István parancsban adta, hogy minden 10 településnek templomot kell építeni, hiszen már ő is tudta, talán ő tudta igazából, hogy egy nemzetnek a megmaradását, egy nemzet szilárd alapokra tételét a hit, a közös hit adja. És ez megtörténik a mai nap Bánhalmán.
abban az időben, amikor Nyugat-Európában templomokat rombolnak le. Azokat a templomokat, amelyeket több száz évvel ezelőtt építettek, csodálatos katedrálisokat, hiszen nincs hit, nincs akarat, nincs közös kohézió. De itt valami felcsillan, valami Bánhalmán, valami új, valami újnak a kezdete. A leendő templomot Szántó József, az Egri főegyházmegye főesperese áldotta meg. A 2019-es magyarországi önkormányzati választást 2019. október 13-án tartják. A képviselőket és polgármestereket 5 évre választják. Dr. Fazekas Sándor országgyűlési képviselőt kérdeztük a választás tétjéről. Október 13-án is még választunk. Miért fontos az önkormányzati választás? Kérem képviselőt, hogy néhány minőt a különbözte a választókormányzatnak. Az önkormányzatoknál dőlnek a legfontosabb helyi ügyek, a településfejlesztés, jelentős intézményfenntartási kérdések, a település üzemeltetés kérdései, és Karcagon 1990 óta folyamatos fideszes önkormányzat van, köszönhetően a város lakosságának, a városi lakosság bizalmának, hiszen egy polgári felfogású, a múltban paraszti, múltban, kultúrában, népi művetségben gyökerező polgárság a miénk, amely büszke az identitására, a önazonosságtudatra, a kultúránkra, arra, hogy saját népszokásaink, konyhánk, népzenénk van, és ezt a önkormányzatiság testesíti meg. Így volt az évszázadokkal ezelőtt is. Ezért is fontos, hogy a várospolitikának ez a folyamatossága meglegyen a jövőben is. Tapasztalt városvezetők, komoly képviselők vannak a jelöltjeink között, akik több alkalommal kiérdemelték már a karcagiak bizalmát, az önök bizalmát, kedves televízió nézők, és én számítok arra, hogy a jövőben is együtt tudunk majd dolgozni azokért a célokért, amelyeket a település maga elé megfogalmaz, maga elé kitűz. Hiszen teendő bőven van, szeretnénk minél több munkahelyet, járdafelújításokat, útfelújításokat, épületfelújításokat, beruházásokat megvalósítani. Ez olyan városvezetéskel, olyan polgármester, Dobos László polgármester úr, ezt már bizonyította a polgármesterek, képviselők, akik eligazodnak az önkormányzati világban, akik hitelesen tudják képviselni a város lakóit, és tudják azt, hogy miképpen kell egy várost fejleszteni és üzemeltetni. Akik már az élet területén saját maguk is bizonyítottak akkor, amikor nem voltak képviselők pedagógusként, vállalkozóként, közgazdászként vagy orvosként, mezőgazdaságban. Tehát olyan vezetőkre van szükség, akik kivívták a szűkebb társadalmi elismerés is, a szűkebb körnek a társadalmi elismerését, és méltán számíthatnak arra, hogy a tágabb környezetnek a szavazó köröknek, a egyéni választókörzetnek a támogatásával tudják majd folytatni azt a munkát, amit elkezdtek, és amelyre azt van a jövőben is szükség van. Együttműködve valami miniszter úrral, a megyénél, illetve a parlamentben dolgozó képviselő. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcagtv.hu weblapon. Viszontlátásra!